Boldog nőnapot kívánok! Tessék, itt egy kis narcisz. Márha a női létvédője vagy, és nem egy femináci. Ma én leszek a különkiadásos feminista. Készült szorgosan a lista, hogy védjem ezt a nemet, akiket már húsvétkor is csodaha meglocsolnak. Aki igazából nem színész, biztosan csak összeszopta. Szóval szólnék a női létről, lehet engem fújolni, de megígérem, ma nem fogom annyira túltolni. Mert hát, nő vagyok. Aztán, ha műkörmöm van, akkor picsának kell lennem. Pedig aranyom, a vaginámon kívül ez az egyetlen nőies bennem. Az nem azt tesz nővé, hogy mennyire rakom ki a seggem, hanem a tudat, hogy ja, nekem még jaj, nem is van, csezd meg. Nő vagyok. Szóval nincs szükségem a pucira, hogy érvényesüljek, innen is köszi by Alex meg Pixa. Nő vagyok. Önálló, gondolkodó, és ennek nem a pénisz a titka. Ugyanolyan ember vagyok, mint a fallosszal rendelkező társaim, csak attól, hogy vaginám van, biztos lehet velem játszani. Nő vagyok, szóval aranyom. Ne fütyülj utánam, mert nem vagyok a kutyád. És ha jól tudom, te ugatsz az utca túloldáráról, szóval keressed csak a szukád. Nem. Az nem buk, hogy reagálsz az Insta sztorimra, hogy az a seg. Mert 40 évesen kötetes költőnként szerintem inkább a barátnődbe tedd. És ha rámész Facebookon, hogy meséljek már a testemről, és miután elmondtam, hogy barátom van, bemeséltem neked, hogy transzi vagyok, és nagyapám erőszakol minden nap, de meg rámész két nap múlva, hogy szia, Mizu! Szerinted mennyire dugnék fel neked minimum 3 Britney Spears albumot? És a van barátom nem egy kamulerázós mondat. Kajak, nem hallottál még olyan, hogy valaki kapcsolatban van, és köszi, így jól van? Nő vagyok. De a sok kedves, intelligens fiú szerint a kutyák csak nem játszanak csontokkal. Hát, igazad van tényleg, nekünk sem kéne játszanunk 5 centis botokkal. Elkezdtem edzeni a deszka testemet, hogy formás deszkává váljak, és a kocsma túra helyett inkább futni járjak, mert ha egy lány részeg, akkor undorító, meg nem hányhat, de a fiú barátom egy egész szórakozó helynyi lányt meghághat, és egy előnyös képet posztolok, már kurvává válok. Mégis minden péntek este ezekre a képekre rántod. Nem tartom magam senkinek, nem kell kinyitnod az ajtót, nem kell tisztelni, mert lány vagyok, és nem kell megóvni minden bajtól. De fogd fel, hogy nem csak Ádám oldalbordája, nem csak bármi jött-ment kurvája, nem csak az ajtón napozó Róz, nem csak a naív Doroti, akit átbasz Óz, hanem ember vagyok én is. Ne haragudjatok, hogyha sok voltam, meg unalmas is kicsit, csak megvédtem magunkat, szóval boldog névnapot, bicsit.